Szóval a HEMA az egy gyűjtőnév alapvetően ebben a szakmában, és 2 dolgot jelent. Először is a HEMA az az oldószer, mint HEMA, ez a hidroxietil metakrilátnak a rövidítése, és a másik, amit a HEMA alatt értünk, az a dihema, az pedig egy gyanta, teljes nevén dihema trimetil hexil dikarbamát, ilyen gyönyörű nevei vannak. Na most milyen oldószer és milyen gyanta merülhet föl bennetek a kérdés, ezt is gyorsan elmondom. Azt kell röviden tudni, és tényleg rövid lesz az elméleti alap, hogy egy zselé, egy géllak, teljesen egy zselé alapú termék alapvetően a következő 4 összetevőből áll össze. Van benne egyrészt gyanta. Ebből van körülbelül olyan 40 féle, amit használnak a műkörömiparban, egyébként több gyanta is van. Egyikük a dihema, és ennek a terméken, a végterméken belüli aránya jellemzően 50-től 95%-ig terjed. Tehát ugye elég nagy része a terméknek ebből áll. A másik ilyen, bocsánat, hozok is, nézd csak, megmutatom. Ő a dihema, ez a gyanta. Most pont elvettem onnan az asztalról, de megmutatom itt akkor a kamerának. Ő a dihema. Hát azt kell róla tudni, hogy így elég sűrű, mint látjátok, tehát ez meg sem moccan. Mondhatnátok rá, hogy valamiféle, nem tudom én, ilyen építő klírzselé, azon belül is a bazisűrű verziója. Oldószer a következő összetevőnk, azt is hoztam, igazából ugyanúgy néz ki ez a HEMA, csak ez folyékony, mint látjátok, és ez azért kell az oldószer, pontosan ezért, mert ez folyékony, és ezzel egy kicsit a gyantát lehet hígítani, hogy elérjük azt a densitást, azt a sűrűséget, és egyébként hőprofilt, terülőképességet, és a többi, amit szeretnénk a végtermékben megjelenni. Na de ettől még ez a fránya termék hát nem fog megkötni az UV-fénybe, úgyhogy kell bele egy harmadik összetevő is, angolul photoinitiator, magyarul mondjuk úgy, hogy ilyen fotó megkötő anyag, ami például ilyen a TPO, erre is hoztam itt egy kis fiolát. Látjátok, ez ilyen por alakú történet, de van neki folyékony változata is. Folyékony változata, az TPO-L, mint liquid néven hallgat. Ha egyébként megnézitek, azt láthatjátok, hogy ez egy erősen sárga színű történet. Hát ezért van az, hogy amikor azt tapasztaljátok mondjuk, hogy egy kikötés után az anyag sárgul, vagy egy idő után elkezd sárgulni, az azért van, mert valószínűleg TPO-t vagy TPO-L összetevőt használtak, mint fotón megkötő anyag, aminek jellemzően egyébként 1%-nál nem több az aránya a terméken belül. Amúgy a TPO-t azért szeretjük, na arról is van ám bőven hiszti, de arra most nem fogok kitérni. A TPO-t azért szeretik a műköröm alapanyaggyártók, mert UV-lámpa biztos az összetevő. Ez azt jelenti, hogy minden UV-lámpába ki fog kötni neked, minden UV-spektrumon. Röviden ennyit kell róla tudni. És hát a negyedik összetevő, pigmentek, csillámok, egyéb hozzáadott összetevők. Na nagyjából ennyiből áll. A lényeg, amit az egészből ki akarok hozni, hogy látjátok, hogy a gyanta és az oldószer, HEMA-dihema, az úgy meglehetősen nagy részét képviseli egy ilyen terméknek. Sokkal érdekesebb kérdés ezen az elméleti alapok után, és akkor már egy kicsit belecsapunk a lecsóba, hogy hogyan, mikor és miért került a HEMA mondjuk úgy a műkörömipar reflektorfényének a közepébe. Ahhoz, hogy mind a 3 kérdést egyszerre meg tudjam válaszolni, egyetlen egy mozaik szóval kell megismerkednünk, ez pedig az SCCS, ami annak az angol kifejezésnek a rövidítése, hogy Scientific Committee on Consumer Safety, ha magyarul kellene mondani, mondjuk így a fogyasztók biztonságával foglalkozó tudományos bizottság, mely egy Európai Uniós bizottság. Ebbe ott meg lehet nézni a honlapját, tényleg ez az uniós honlap, fönn van egy list of members, tehát hogy kik a tagjai, tudományos szakemberek jellemzően, fönn van töltve a CV-jük, és a többi, és a többi. Mivel foglalkozik ez a bizottság? Ez azzal foglalkozik, hogy ott is van ugye angolul, hogy jellemzően nem élelmiszeripari termékek, egészségre és a felhasználással kapcsolatos biztonsági kockázatokra vonatkozóan véleményeket fogalmaznak meg, adott esetben javaslatokat. Például kozmetikai termékekre, azok összetevőire, játékokra, ruházati termékekre, háztartási termékekre, és a többi. Na most, az SCCS, ez a bizottság volt annyira proaktív és túlbuzgó, hogy 2018-ban kijött egy 40 oldalas tanulmánnyal, ahol azt vizsgálták, hogy a HEMA és a dihema vajon milyen hatással lehet a felhasználókra. Biztos nagyon unatkoztak, ezt tudom erre mondani.
Egyébként, ha valakinek van 2-2,5 órája az életéből, amit szeretne teljesen értelmetlen dolgokra eltölteni, jó szívvel ajánlom ennek elolvasását, fönn van az interneten, én megtettem, kár volt, gyorsan zanzásítva elmondom, hogy mi a lényege. Az van benne, hogy ez az SCCS bizottság megállapította, inkább azt mondom, hogy elképzelhetőnek tartja azt, hogy aki érzékeny, kimondottan érzékeny a hemára, azoknál a felhasználóknál a hema tartalmú termékek használata esetén előfordulhat, hogy ez allergiás reakciót vált ki. Azért érezzük belőle, hogy elég sok ebben a feltételes mód. Ezen nem kell csodálkozni, mert biztosra senki semmit nem fog mondani természetesen. Minden esetre ennek az lett az eredménye, hogy az Unióban 2021. június 3-ától minden hemát és vagy dihemát tartalmazó, tehát összefoglalóan hemát tartalmazó termék címkére rá kell írni, hogy allergiás reakciót okozhat. Na, ezzel egyébként eddig semmi probléma nincs is. A gond az ott indult, amikor jött Edi bácsi, a dörzsölt marketinges. Aki azt mondta, hogy várjál már, itt van ez a Hema sztori, most rá kell írni a termékre, hogy allergiás reakciót okozhat. Edi, gondolkozz, Edi. Ebből valami nagyon, ez nagyot kell gurítani. És Edinek bevillant. Megy a főnökhöz. Főnök, zseniális ötletem van, mondja, de Edi, el vagyok havazva, mondjad. Figyelj, főnök, tudod, júniustól rá kell írni, tavaly júniustól rá kell írni a termékekre, ami hemát tartalmaz, hogy allergiás reakciót okozhat. Főnök, mi a tököm az a hema? Mindegy, főnök, figyelj, mondom a lényeget. Azt fogjuk csinálni, az lesz a marketing kommunikáció, hogyha te olyan műkörmös vagy, aki szeretné elkerülni, vagy legalábbis, tehát, hogy így véletlenül sem akar allergiás reakciót az általa használt termékek miatt, akkor azt mondjuk neki, hogy te kerüld el a hemát, mert az ördögtől való és a sátán gyermeke, fúj. Viszont mi, te érted, te főnök meg én, vagyunk annyira jófejek, és természetesen innovatívak, hogy már is kínálunk a piacnak néhány hemamentes terméket, amit azonnal meg lehet vásárolni mindenki legnagyobb megelégedésére. Főnöknek a szemei helyett megjelentek a dollárjelek, csing-csing. Edi, nem hiába te vagy a marketing vezetőnk, csináljuk. Na és Edi elkezdte csinálni. Ami nagyobb baj, hogy a versenytársak meg az Edi haverjai, akiket csak így hívok, magukat marketingesnek nevező egyének, sajnos nem hiába ilyen szar miattuk a marketing szakma megítélése például. Tehát, hogy így fölültek erre a lóra, mert ez úgy tűnik, hogy működik, és hát mondjuk úgy, hogy elindult a hiszti. A pánik, a depresszió, a kéthely mérgező méteje itatta át az egész körmös szakmát, mintha csak így tarkón öntötték volna egy gyanúsan barna színű géllakkal az egész piacot, mondván itt egy vödör hema a nyakadba, kezdjél vele, amit akarsz. És azóta sem igazán tudjuk hova tenni, egyébként nem is csoda, mert csak a marketing bullshit-et kapjuk ezzel kapcsolatban. A mai napig, kedves hölgyek és urak, ugyanis én ezt most itt rendbe teszem, és azonnal a lényegre térek. Azt kijelenteni, hogy a hemamentes termékek használata csökkenti az allergiás reakciók kialakulásának az esélyét, nem csak erős ferdítés, hanem nem igaz. És ezt a véleményemet vegyészmérnöki szakemberek álláspontjára és egyébként hivatalos tesztek eredményére alapozom, mely tesztekről egy picikét később még beszélni fogok. Ugyanis a helyzet az, hogy ezt az oldószert és gyantát, ugye hema, dihema, amit tudjuk, most már tudjuk, hogy nagy részben a termék ebből áll. Ha ezt ki akarjuk váltani másik oldószerrel és vagy gyantával, az megsugom, pontosan ugyanolyan magas allergiás reakciós kockázattal rendelkezik, mint a hema vagy a dihema. Te tudtad az előadásomat? Súgnak, hogyha elfelejteném, csak azt még nem listázta az SCCS, mert arra még nem volt ideje, hogy csináljon ezekről is egy 40 oldalas dokumentációt. Na, ennyi a különbség. És ezt azért is mondom így, mert mondjuk az akrilát kopolimer, vagy a polikaternium 57, bármit is jelentsen,
azok pont olyan jó gyanták, mint a dihema, és sokan használják is, például a hemamentes termékekbe. Csak azt így nem tudom, hogy így tudjátok, hogy ezek a gyanták, ezek nem a műkörömipar számára kifejlesztett termékek. Az így megvan? Ugye? Tehát ezek műgyanták, epoxigyanták, más néven padlógyanta. Ízlegessük ezt már, hogy ne úgy, hogy kajált be, csak hogy... Tehát padlógyantát kenünk körömre. És itt jön a lényeges rész. Ha ezt a padlógyantát te bemész és megveszed az obiba, vagy a praktikerbe, meg tudod venni, ahhoz kell, hogy legyen biztonsági adatlap, ugyanis az a termék veszélyes terméknek minősül, és ha ezen a biztonsági adatlapon megnézed a figyelmeztető jelzéseket, azt fogod ott találni többek között, hogy H, azaz Hedvig 317 jelentése allergiás reakciót válthat ki. Mindegyik gyantán megtalálod ezt. Ha padlóra kened is, de rajtad biztos, ha magadra kened, allergiás nem azt jelenti, hogy az lesz, csak allergiás reakciót válthat ki. Csak a poén az egészbe az, hogy a műköröm termékbe, amikor ez a padlógyanta belekerül, a műkörömipari termék az kozmetikumnak minősül a törvény szerint. És kozmetikum nem lehet veszélyes, ezért nem készül hozzá biztonsági adatlap, éppen ezért nincs rajta feltüntetve. Ennyi a különbség. Hogy a hemát, a dihemát most így kikapták ebből a körből, mert most erre volt idő, hogy ezt tesztelgessék, mondom, biztos nagyon unatkoztak, az összes többinél ugyanúgy fönnáll a kockázata, és az előadásomnak egy igen fontos üzenete, hogy vegyük azt tudomásul műkörmösként, és egyébként a vendégek is vegyék tudomásul, hogyha ők műkörmöt csináltatnak, ha te műköröm szakemberként dolgozol, vagy műkörmösként dolgozol, benne van a pakliba, hogy a termékek allergiás reakciót okozhatnak nálad. Nem attól függ, hogy van-e benne hema, hanem úgy ámblok, ez mindegyikre igaz. Éppen ezért mi a Mystic Nails-nél eddig teljesen indokolatlannak, most is, szakmailag teljesen indokolatlannak éreztük azt, hogy feltüntessük a termékeink vonatkozásában, hogy melyikben van hema és melyikben nincs. Mert most már látjátok, tök mindegy. Totálisan mindegy. Igen ám, csak az elmúlt évek, hát mondjuk úgy Edi és barátainak köszönhetően, hát olyan hangulatkeltés és propaganda indult el hema témakörben, hogy gyakorlatilag ott tartunk, hogy versenyhátrányba kerülünk Mystic Nails-ként, ha nem kezdünk el arról kommunikálni, hogy melyik termékeink hemamentesek. És ezt bizonyítandó, hoztam nektek egy grafikont, itt majd léci húzzatok már egy picire, hogy látszódjon. Nyugi, ez az egyetlen egy grafikon van az előadásomban, nem kell megijedni, de elég szemléletes. Ez azt mutatja, hogy az elmúlt években hogy alakult a hemamentes kulcsszóra a keresések száma Magyarországon a Google-ben. Ugye emlékszünk, 2021. június 3-ától kell ráírni, az valahol, hol is van itt. Itt látható, hogy nagy dolog nem történt, de körülbelül egy évre rá ott elindult valami. Nyilván kellett egy kis idő a piacnak is, amíg adoptálta ezt az információt, meg Edinek is, mire bevillant a legnagyobb ötlet a világon, hogy jó lenne jól elterelni ezt a kommunikációt ebbe az irányba, és ott akkor látjuk, hogy mi a helyzet. Ott tartunk, hogy 2024. februárjában közel 1000 keresés volt csak Magyarországon hemamentes kulcsszóra. Na erről beszélek, amikor azt mondom, hogy hát egy icipici versenyhátrányba kerül most már az, aki nem kezd el beszélni egy teljes baromságról. De muszáj. Úgyhogy hát óriási hírem van. Képzeljétek el, hogy 2024. március 18-áról, hát így 24 óra leforgás alatt így hopp, 19-ére lett a Mystic Nails-nél több mint 160 darab hemamentes termék. Ez tapsot azért megérdemlünk, nem? Ez ám az innovációs ütem, kérem szépen. Figyelj, ez kell, itt van. Fölmész, látod, megveszed, boldog vagy, hazamész. Én nem is értettem, hogy kirakod a polcodat, és utána néztem a weboldalt, mondom, te úristen, most akkor mi van? Tök hülye, mi? Miről beszél? Bizongatni akarjam majd, hogy nem is mondod, báf, tessék, ide nyomni az arcunkba. Na hát ezért van, oké? Okay? Mert nyilván ti, akik itt vagytok, majd ezt tudjátok, csak aki esetleg nincs itt, az még lehet, hogy még mindig csak így tapogatózik majd, hogy akkor most hogy van. És amikor rákeres a Google-be, már pedig rákeres, hogy hemamentes termék, a Mystic Nails nem jelenik meg. Holott évek óta van a kínálatunkban több mint 160 darab hemamentes termék, csak eddig tök fölösleges volt erről beszélni. Parancsolj? Hát dehogy nem. Csak nem dihema.
Ennyi. Tehát, hogy ugyanúgy, persze. Na, jó kérdés az, szerintem azért, és ezt nem akarom átugrani, hogy akkor most egyáltalán van-e létjogosultsága a HEMA-mentes sztorinak, hogy erről beszélgessünk. Röviden a válaszom, van. És nem akarom elbagatelizálni, hosszabban van létjogosultsága, abban az egyetlen egy esetben, amikor a körmös, vagy épp a vendége egészen konkrétan tudja, hogy a hemára túlérzékenysége vagy allergiás reakcióval fog válaszolni. Ebben az esetben van értelme, hogy föl van tüntetve, hogy ez a termék hemamentes, válaszd ezt. Kizárt, hogy arra allergiás reakcióval fog válaszolni? Dehogy kizárt. H317, beleraktunk egy másik padlógyantát. Jó? Ebben az egy esetben van létjogosultsága. Szerintem, visszakanyarodva Ediékre, és nem akarom őket kikerülni, mert pont ez az előadásom lényeg, az a sok marketing szarság, amit kaptok, már elnézést. Elmondanám inkább azt, hogy minek nincs létjogosultsága hemamentes vonatkozásban. Például felesleges hisztit és pánikot kelteni a piacon egy teljesen indokolatlan történet miatt, és nem a törvényhozásra gondolok, hanem pontosan Edire és haverjaira. Jó, tehát, hogy ennek tényleg semmi értelme, de szívük rajta, csinálják, hogy akarják. Én most ezzel az előadásommal pont azt a célt akarom szolgálni, egy picit mögé lássatok. Aminek még nincs létjogosultsága a hemamentes vonatkozásban, hogy baromságokat hirdessenek, mint termékelőny. Gondolkoztam ezen, hogy most hozzak ide konkrét példát, vagy sem. Nehogy szó érje a ház elét. Egy olyan 2,5 másodperc bruttóig gondolkoztam, aztán úgy voltam, hogy leszarom. Figyelj, fönn van a neten. Googliz rá. Hemamentes körömápoló olaj. Nagy cégek fognak még kijönni emellé. Nagy cégek, akiket már nem is húsz. Ja, de kitakartam a márkanevet. Szóval hemamentes körömápoló olaj. Halljátok, hát ez zseniális. Vegyünk 25 litert azonnal. Egy pici nüansznyi minimális probléma. A körömápoló olajba soha nem volt hema. Minimális probléma. Másik kedvencem, hemamentes fixáló, izopropil alkohol a neve, vagy 100%-ban, vagy túlnyomó részt, néhányan adnak hozzá illatanyagot, és vagy egyéb összetevőket, mondjuk van, aki még acetont is, különböző okokból, de hema soha az életben nem volt benne, nem is lesz. Vagy ha lesz, akkor az baj, szóval semmi keresni valója benne. Ez pont olyan, csak úgy tényleg, hogy egy picikét el tudjátok helyezni, mintha feleségem azt mondaná nekem, hogy hú, Laci, holnap 6 óra nyitásnál legyél ott a Lidlbe. Miért? Várja szívem, várja. Mondom, holnaptól a Lidlbe lehet kapni ciánmentes ásványvizet. Hát ez milyen jó már, nem? Életem. Mert hogy eddig megvettük az ásványvizet, benne volt a cián, megittuk, meghaltunk, az úgy elég szar. De most már nem fogunk. Hát menjél, vegyél 8 kartont, jó? Jó, szépen megyek, de hát ez pont ugyanaz a szint. És konkrétan hülyének néznek minket, de nem baj. És akkor de akciós, igen, akció. Kolléginak kiszúrta a lényeget. Hát persze, egy kevesebb, mert a hemát ki lehetett spórolni belőle, itt összeérnek a logikai szálak is. Jó, mi az, aminek még nincs létjogosultsága, és ez az utolsó etap, kicsit már kitértem rá, megvezetni, hülyének nézni a vásárlókat. Ide még durvább példákat hoztam. Egyik kedvenc kínai géllak márkám, ezt is kitakartam, nevezzük mondjuk Panninak. Kérdem én, illetve fölteszi a kérdést, miért a Panni? Oda van írva, csak nem látjátok, fölolvasom ott alul, ez a rész. Lehet, hogy hátul már nem látszik. 12 féle károsanyagmentes, erre majd kitérek a következő diánál. Szaktalan, nem vitatkozom, biztos. Nem okoz irritációt. Kapaszkodjunk meg a körmös lámpánkba. Tehát úgy nem tudom, hogy megvan az előadásomnak az első 20 perce, ahol csak arról beszéltem, hogy nincs olyan műkörmös termék, amire azt lehet, még ha bizonyítottan hipoallergén is lenne, erről majd még beszélgetünk, akkor sem lehet azt kommunikálni, hogy nem okoz irritációt, mert ilyen nincs, hogy ez kizárt, hogy bárkinél előforduljon, kivéve a kínai géllaknál. Ott ilyen nincs. Kizárt dolog.
De az utolsó kedvencem természetes összetevőkből. Gyógynövény, gyulladás csökken. Kedves Panni, hagyj kérdezzem már meg, hogy miből van ez az istenverte géllak? Harmatos őszi avarból? Tudom én, zsenge citromhéjból? Tehát, hogy ez most konkrétan az a szint, amikor már zsírhülyének néznek mindenkit, de nem baj. Amúgy ezért versenyhatóság holnap bezárhatná őket. Ha valaki szeretné följelenteni, én nem érek rá. Csak úgy mondom. Majd az élet meg a minden más elintézi. És egy másik kedvenc kommunikációm, itt is levettük a logót. A HEMA-free termékeink ezeket a káros összetevőket nem tartalmazzák. Hema-dihema, nyilván, állati eredetű összetevők, ami önmagában nem tudom miért káros. Oké, tök jó, hogy nincs benne, de hogy káros lenne, azért azzal nem tudok egyetérteni. Toluol, formaldehid, dibutilftalátok, formaldehidgyanta, parabénok, xilol, kámfor, nem tudom, ez a felsorolás valakinek ismerőse valahonnan. Segítek, sima, levegőre száradó lakkoknál ezek az összetevők valóban jelen vannak, illetve vannak már olyan levegőre száradó lakkok, ahonnan ezeket kivették, és ez a 10 mentes lakkok, majd ha így rágoogliztok, akkor találtok erre példákat. Csak egyetlen egy probléma van itt is, hogy a géllak és a levegőre száradó lakk között pont annyi az egyezőség, hogy mind a kettőben szerepel az a szó, hogy lakk. Összetevők szinten hát úgy nem túl sok, maradjunk annyiba. De azért megnéztem a többi összetevőt is, hogy HEMA-free, tehát oldószer, gyanta, HEMA-free termékek vonatkozásában mi az, ami még ugye elő szokott fordulni ilyen termékekbe. Illatanyag, glutén, szulfátok, pálmaolaj. Mondom, kihúzom már pirossal, ami nem szokott benne lenni. Tök jó. Figyú, gluténmentes monitor. Vedd már meg. És tényleg most nevetünk rajta, de gondoljatok bele, hogy ez egy magát komoly márkának mondó vagy hívő valaki, aki így kommunikál, hozzátok többek között. Úgyhogy van baj, nem kevés szerintem. És egyébként én nem vagyok rossz hiszemű, tehát feltételezzük azt, hogy ők nem átverni akarnak minket. Akkor a másik B-terv, vagy B-verzió mondom, ennyire értenek ahhoz, amit árulnak, zárójelbe, amit gyártanak. Jó, ezt is így mindenki vigye magával, hogy itt mindenki gyártó, persze. Értjük mi. Nem tudom, milyen üveg, csak kinél van, úgy a gyártók közül. Szerintem nem soknál. Na, hát mindezekre, hogy így becsomagoljam, hoztam egy saját terméket, amit én álmodtam meg. Így néz ki. HEMA-free ovális ecset, egyes méretben, vegán, glutén és laktózmentes. Gondoltam, hogy ilyen limitált szériában 3 másodpercig volt elérhető a webshopon, mert először a grafikust akartam megkérni, hogy írja már át nekem, aztán úgy voltam, hogy leszarom, átírom gyors az admin felületen, 3 másodperc, visszaírtam. Nem tudom, érkezett a rendelés beával azóta ember raktárvezető, hogy mi az Isten az a HEMA-free ovális ecset. Amúgy hozzáteszem, a vegán jelleg itt még értelmezhető is lenne, mert például a Kolinszky ecseteknél ugye az természetes szőrű. Ez egy szintetikus ecset, tehát vegán. Jó. Na, lépjünk túl ezen, és kicsit vissza a szakmához, hagyjuk Edit meg a haverjait. Bár nagyon a bögyönben vannak. Felszokott merülni még kérdésként, hogy ami hemamentes, az vajon hipoallergén is? A válaszom az, hogy, rövid válaszom az, hogy nem. A bővebb válaszom az, hogy rohadtul nem. Van még egy bővebb változat, azt is elmondom, de először megkérdeznék titeket, hogy tudjátok-e, mit jelent az, hogy hipoallergén? Ezt tudjuk? Bárki bekiabált bármit. Jó, akkor mondom én. A hipoallergén az azt jelenti, hogy a terméket azt úgy alkották meg, annak összetevőit úgy válogatták össze, és azok arányát úgy állították be az adott terméken belül, hogy minimálisra csökkentsék az allergiás reakciónak kialakulásának az esélyét. Most kivetítem, mert ha ezt kivetítettem, hogy mindenki csak olvas, és senki nem figyel rám. Ugyanaz van odaírva. Jó? Ez a hipoallergén jelleg. Jó kérdés az, ami fölmerülhet, főleg az eddig elhangzottak fényében, hogy lehet-e egyáltalán egy műköröm ipari termék hipoallergén. Na most hála Istennek az Uniónak van erre is egy szabályozása, a 65/2013-as rendelete, ami megmondja, hogy kozmetikai termékekre milyen állításokat, milyen esetben lehet
rátenni. Tehát mikor mondhatod azt, hogy vegán, környezettudatos, eco-friendly, vagy éppen hipoallergén. Egyetlen egy baj van ezzel a rendelettel, hogy nagyon általánosan fogalmaz. Éppen ezért készült ehhez a rendelethez egy nem kötelező erejű javaslat. Erre visszatérek. Nem kötelező erejű javaslat, ami kifejti, hogy akkor mikor is írhatod rá azt, hogy hipoallergén, elmondja ugyanazt a definíciót, amit az előbb mondtam, viszont hozzáad egy nagyon fontos új attribútumot, ami így hangzik, a felelős személynek, a felelős személy az egy jogi kategória, az EU-s kozmetikai direktíva szempontjából azt kell tudni, hogy a felelős személy a gyártó, a márka tulajdonosa, lehet az importőr, a disztribútor. Lényeg az, és ez egy természetes személy kell, hogy legyen a cégen belül, tehát nem játék. Tehát a felelős személynek rendelkeznie kell azokkal a bizonyítékokkal, amely alá is támasztja azt, hogy az adott termék valóban hipoallergén. Tényleg minden hipoallergén, amiről azt állítják? Hát az eddigi hemamentes marketing lufit tekintve szerintem senkiben nem merül fel a kérdés, hogy vajon mi erre a válasz, igen. Mi azért, hát hogy mondjam, én adatalapú döntéseket szeretek hozni, adatalapú döntések alapján viszem a bizniszt is, úgyhogy csináltunk egy nagyon mély piackutatást, amiben azt találtuk, hogy csak Magyarországon több mint 10 olyan márka van, aki vagy magáról, vagy valamely termékéről azt állítja, hogy hipoallergén. Úgyhogy megkérdeztük őket természetesen inkognitóban, nem úgy, hogy Gyimesi Laci a Mystic Nails-től, megkérdeztük őket inkognitóban, mert ilyen nagyon csúnya dolgokat csinálunk, hogy ez zseniális, akkor léci, küldj már valami bizonyítékot arra, hogy ez tényleg hipoallergén. Mutatom, hogy hány cégnek sikerült küldeni erre bármilyen bizonyítékot, az ott egy 0. 0. És itt térek vissza a nem kötelező erejű javaslatra, ugyanis az van, hogy minek után ezt nem kötelező, hogy bizonyítsd, ezért azt mondasz a termékedről, magadról, márkádról, amit akarsz. Senki nem fog felelősségre vonni. Más kérdés, ha egyszer majd érkezik egy fogyasztói panasz mondjuk egy hatósághoz, senkinek nem akarok ötleteket adni, de ha mondjuk érkezik egy fogyasztói panasz a hatósághoz, hogy hát, azt mondták, hogy hipoallergén, és meg is magyarázták, hogy úgy állítottuk be az összetevőket, leadták ezt a maszlagot, de semmi kézzelfogható. Most bizonyítsa már, legyen szíves, akkor a törvény, vagyis a bírósági eljárás során ezt a nem kötelező erejű javaslatot fogják alapul venni az eljárásba. És ott majd nyilván kiderül, hogy mi a helyzet. Magyar üzleti valóság, mindenki pont leszarja. Ez az igazság. Jó? Úgyhogy ha hipoallergén terméket szeretnétek venni, egy kérésem van, kérjetek már róla bizonyítékot. És ha nem kaptok kézzelfogható bizonyítékot, akkor majd ezt mindenki mérlegelje magának, hogy valóban szeretné elhinni, hogy az vagy sem. De akkor honnan tudhatod, hogy valóban hipoallergén egy termék? Tudom, hogy kifutottam az időből, nem érdekel. Honnan tudhatod, hogy valóban hipoallergén a termék? Hát onnan, hogy van rá kézzelfogható bizonyíték, ez pedig most, jelen esetben egyetlen egy ilyen dolog, egy nemzetközi, jellemzően uniós, akkreditált laboratórium dermatológiai tesztje, ami kimondja, hogy ez a termék, vagy az adott termék hipoallergén. Hogy néz ki ez a teszt? Ezt is megmutatom, vagyis a teszt eredménye. Ez egy több oldalas dokumentum, aminek most csak 3 oldalát másoltam ide, nem nagyon látjátok, elmondom a lényegét. A lényeg az, hogy ennek a tesztnek a során 40 önkéntesen tesztelik a terméket, de ezek az önkéntesek nem csak olyan akárki, tehát nem, hogy innen 40 főt kiválasztok, hanem mindegyikük vagy atópiás dermatitiszben, vagy valami kontaktbőrgyulladásban, kontaktdermatitiszben, kontaktekcémában, vagy valamilyen szenvedő alany, vagy valamilyen kozmetikumra, háztartási szerre, tisztítószerre korábban szenzibilizációs, irritációs, allergiás reakcióval válaszoló egyén. Ez a 3 egyébként nem ugyanaz, de ebben most már végképp nem menjünk bele. Tehát mindegyik érintett ebből a szempontból. Na, rajtuk tesztelik tapasztásos vizsgálattal 48-72 órán keresztül. És amennyiben 0, azaz 0 esetben regisztrálnak bármiféle irritáló, szenzibilizáló allergiás reakciót, akkor mondható azt, hogy az adott termék hipoallergén. És onnantól jogszerűen használható ez a kifejezés. Fontos, még a bizonyítottan hipoallergén termék esetén sem mondhatjuk azt, hogy teljesen kizárt az allergiás reakció esélye. De arra mindenképp hiteles bizonyíték, hogy ezt a terméket valóban úgy alkották meg, hogy ezt a kockázatot csökkentse. És az utolsó tartalmi témám,
hogy így összefésülöm a HEMA mentességet a hipoallergén jelleggel, hogy akkor most melyik a fontosabb. Hagy válaszoljak egy példán keresztül. A mai napon, a 16. kedvenc műkörmösök napján debütál a Mystic Nailsnek a szenzitív termékcsaládja, mely termékcsaládon belül mindegyik tétel átment ezen a teszten, amelyet egy hivatalos, akkreditált, uniós szintű laboratórium végzett, és mindegyik kivétel nélkül megkapta a hipoallergén minősítést. Ebben a termékcsaládban van egy fixáló és 5 darab zselé, vagyis oldószer gyanta alapú termék. Van egy alapozó, egy fényzselé, 3 flexi. Ez az építőgéllak. Na most kérdésre a válasz. Van ebben a termékcsaládban, mint mondtam, 5 bizonyítottan hipoallergén oldószer gyanta alapú termék, amiből 4-ben van HEMA. Hagyok időt ennek feldolgozására. Szóval, hogy itt van a szakmailag megalapozott tudományos bizonyíték arra, hogy miért gondoltuk teljesen indokolatlannak azt, hogy eddig kommunikáljunk arról, hogy mi az, ami tartalmaz hemát, és mi az, amit nem. Ugyanis egy termék allergén kockázata és hema tartalma között annyi okozati összefüggés van körülbelül, mint aközött, hogy én reggel kék vagy piros alsógatyát veszek föl, és aznap vajon esik-e az eső emiatt, vagy sem. Adatalapú döntéseket hozok, megvizsgáltam 1,5 hónapon keresztül, piros és kék alsógatyát váltogattam, nem volt korreláció abban a tekintetben, hogy esik-e az eső aznap, vagy sem. Nem akarok én senkit lebeszélni semmiről, nem akarok senkit rábeszélni semmire. Egy dolgot szerettem volna ezzel az előadással nektek átadni, ez pedig egy kulcs. Egy kulcs, amit belehelyezhettek abba az ajtónak az árjába, amire az van kiírva, hogy hema őrület, hema bullshit és egyéb baromságok. Elfordítod a kulcsot, lenyomod a kilincset, és be tudsz kukkantani az ajtó mögé, és innentől kezdve el tudod dönteni felelősség teljesen, hogy kinek mit hiszel el, és természetesen, hogy kitől mit vásárolsz meg.